Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Egy aktuális jóslás. Kavarom a kártyákat, és megnézzük azt, hogy mit üzennek a képek. Itt látható a 4 levelű lóhere, ami szerencsét hoz. Méghozzá a napokban, vagy a következő hetekben. Ez a szerencs olyan hirtelen jön, amikor nem is számítasz rá. Ez lehet egy találkozás, lehet egy nyeremény, lehet egy ajándék, vagy egy jó ajánlat. Ez a szerencse már útban van hozzád. Az is lehet, hogy jó döntésekről lesz szó. Vagy a részedről, vagy az ő részéről, ami szerencsét hoz. Itt meg lesz újra a kapcsolat vele. Ez a gyűrű jelenteti azt is, hogy valami vagy valaki visszatér hozzád a múltból, vagy utalhat szerződésekre is. Itt látható a nyilvánosság, mások észrevesznek téged, megkapod az elismerést, dicséretet kapsz. Itt ez a könyv sok mindent jelenthet, hogy találsz egy könyvet, ezáltal szerencséd lesz, hiszen tanulsz valamit belőle. Vagy jelenthet továbbképzéseket is, jó úton vagy, ez is szerencsét hoz. Vagy te adod át másoknak a tudásodat, a bölcsességedet, és másoknak szerencséje van ezáltal. De ez a könyv jelentheti a zárkózottságokat, vagy a titkokat is. Az lehet, hogy eddig zárkózott volt, és a kassa elvágja ezt a zárkózottságot, kimutatja nyitottan az élszelmeit, visszatér hozzád, keresi a kapcsolatot veled, útban van hozzád. Az is lehet, hogy a nyilvánosságon véletlenül találkoztok. Ami még szerencsét hoz, hogy ő hűséges hozzád, vagy a baráti kört illetően lesz szerencséd. Itt kisüt a nap, megvilágít valamit, láthatóvá tesz valamit, jelenti a kisugárzásodat is, és a vonzalmat kettőtök között. Ellenére, hogy minden jó irányban alakul, a szerencse útba van hozzád, azért légy óvatos, mert megjelenik ez a hamisság a háttérben. Ez lehet egy hamis barátnő, vagy valaki, aki figyeli őt, féltékeny, vagy irigy rátok. Amennyiben a kassa eltávolítja a rókát, tehát ezt a bizonyos szemét, ez is szerencsét hoz számodra. Hiszen a nap itt látható, a nap megvilágítja a hamisságokat, vagy a hamis embereket is, tehát láthatóvá lesz ez, és átlátsz a dolgokon. És én kívánok neked egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderám!